Sziasztok, itt vagyunk Kárpy Péterrel, 4. helyt ért el a Magyar Nemzeti Bajnokságon. Szia Peti, hogy érzed magad? Nagyon jól érzem magamat, nagyon jó eredményt éltem az eventen, úgy érzem, és aminek legjobban örülök, hogy Swiss 4. lettem Salomon Gréttel, és emiatt, hogy én Swiss 4. lettem, Pintér Gábor meg fog tanulni Salomon Grétezni, mert mai napig nem tudja, mit csinál a dekkem, és én fogom megtanítani. Kérek, mesélj a matchupjaidról, milyenek voltak? A 8 roundban nagyon sok matchupom volt. A 2 olyan matchupom volt az első 3 roundban, ami inkább kicsit rógabb, randomabb, amit általában a legtöbb ember szintén mindig meg szokott kapni. Round 1-ben játszottam egy zombi ellen, itt vesztettem a kockát, és ezt a mai nap folyamán el fogom mondani még párszor, hogy vesztettem a kockát. Azt a meccsemet 2-0-ra megnyertem. Round 2-ben játszottam Snake Eye ellen, 2-1-re nyertem, elvesztettem a kockát. Majd pedig a harmadik körben játszottam egy Memento ellen, 2-0-ra nyertem, nem tudom mit csinál a deck. És igen, meg fogom tanulni mementózni, mert Gabi azt mondja, nem tudja, mit csinál a Salomon Grate, én nem tudom, mit csinál a Memento. Meg fogom tanulni, mit csinál a deck. Vesztettem a kockát, by the way. Round 4 volt az egyetlen lúzom Swiss roundok alatt. Burnley Bence ellen kaptam ki 2-0-ra a Snake Eye ellen. Vesztettem a kockát. Majd valami csoda történt. Round 5, Rikka ellen játszottam, 2-1-re nyertem a Dice-ot. Életem egyetlen Dice-ol volt, amit nyertem, és a legjobban kellett. Round 6-ban játszottam ismét egy Snake Eye ellen, 2-1-re nyertem, szintén vesztettem a kockát, majd pedig Round 7 a magyar Branded God-ot nagy nehezen sikerült elvernem, úgy, hogy vesztettem a kockát. Majd pedig Round 8-ban egy Kastírra ellen 2-0-át tudtam menni, ahol szintén vesztette a kockát, valamint egy Dyson volt még a játék folyamán, top 16-ban Kovács Dávid ellen megnyertem a Dice-rolt, viszont 1-2-re elvett Tri Brigade Sprite-dal, nagyon gratulálok neki, innen is, hogy megnyerte a Nationals top cut-ját. És térjünk át kicsikét a deck profilra, én úgy érzem, nagyon jól, konzisztensen sikerült megcsinálnom a deckemet. Ugye a decknek a lelke, 3 darab Gazelle, ez Joshua írta alá, Gabi, én is mondom, te is kapsz egy ilyet. 2 Spinny, ez nem standard, de én ezt éreztem a legjobb ratio-nak, hogy tudjam játszani a decket. By the way, a main deckem 42 lapos lett. Játszottam One-Off-ból, a Salomon Grate részhez, egy Jake Jaguart, legjobb recovery play-ed a monsterekre, Falco, legjobb recovery play-ed a Espertékre, Foxy átmegy mindegyik Floodgate-en, Weasel, aki miatt nem kapsz ki Nibiru-tól, mert nem kapsz ki Nibiru-tól. Mir, nagyon jó extender, imádom ezt a lapot, én nagyon örülök, hogy játszottam, és ezek a main deck-es Salomon Grate monsterek, amiket játszottam, a többi inkább csak egy ilyen Cybers extender package volt, meg hát szerintem ez a verzió az a legjobb starter, 3 Lady, de bár keresi a decked 90%-át, I guess. Legjobb extender, 3 Parallel Exceed. Ha ezt nem játszod, sürgősen rakjad be a deckedről, ezt játszani kell, ez a legjobb lapod. ERP Mew Mine, imádtam, nagyon jó volt breaker ez a lap, szerintem ez a legjobb. Mármint ezután a legjobb, Code of Soul, ez a lap broken. Ez a decknek a legnagyobb előnye, hogy mostantól tud board clear-elni és az enemy körébe, ami egy hatalmas nélőn, valamint ez pluszba ad neked egy relinket arra, hogy te Salomon Grate-eket önmagában megidézzél, és ez hatalmas nélőny most ugye a játékban. Monstereknél még játszottam 3 darab Ash Blossomot, mert félek a Brandit-től. Játszottam 2 darab Ogrét, mert olyan handtrapeket akartam játszani, amit felhúzok 6-nak, nem fogom bánni. Valamint, mivel nagyon tiszteltem a Brandit matchupomat, main deckeltem 2 Bistiát, és nagyon imádtam, egyetlen egy Brandit matchupom volt, azon is felhúzta a Druid Swirmet, teljesen jól jött fel, nagyon imádtam. Ennyi a monster része
main decknek. Spellek, ugye elég standard, egy Sanctuary kötelező, egy Will of the Salamangreat, miért akarná 4-et visszaidézni, egy Charge, imádom ezt a lapot, vagy poppolsz egyet, vagy 2-t visszakeversz, egyet visszaidézel, ez is egy nagyon jó recovery play, én nagyon szeretem. 3 Circle, draw phase-be keresel, nem fogsz draw-katni, quick play, a secondary effektje nem jött fel egyszer se az event során, viszont ez Salamangreat monstereket unaffected-é tud tenni, hogyha önmagából lett megidézve. Ez egy nagyon jó lap, én nagyon szeretem. Valamint játszottam 2 Silent Miningot, nem akartam 3-at, mert ha 2-t húzok, akkor max saját magát kosztolom, tudjak keresni. Hát Staple-öknek még játszottam egy Call by the Grave-et, mert tisztelem a Brandyret, és nem akarok Prophet Lockot kapni. Játszottam 2 Dropletet, hogy könnyebben át tudjak játszani boardokon. 2 Talentet, hogy szintén könnyebben át tudjak játszani boardokon. 3 Imperm, ami szerintem kötelező, és a legjobb Salamangreat interakciód a Roar. Ennyi lett volna a main deck része. Mutatom is az extra decket. Az extra ott kezdődik, hát mindenben ugye rengeteget kell játszanod. 3 Balings, mert kötelező. Teszteltem 2-vel, nem elég, 3-at kell játszanod, muszáj. 2 Sunlight Wolf, a 2 az ebbe teljesen jó ratio. 3 is fel tud jönni, de kevésbé nagy arra az esély, én nagyon szeretem ezt. Játszottam egy darab Cyber's Wicked-et, ezt keresi nekünk a vízölt, hogy ne kapjunk ki Nibirutól, és ez nagyon fontos. Egy SP Little Knight, hogy még könnyebben játszok át boardokon, és mivel rengetegszer vesztette a Dice-olt, nagyon sokszor feljött. Játszottam egy Promethean Princess, mert ebbe a deckben jobb, mint bármi másba szerintem. Valamint játszottam 2 darab Pyro Phoenix-et, mivel ez felrobbantja a boardot az enemy körébe, vagy akár az én körömbe is, és nagyon sokszor ezzel is tudtam breakelni a boardokat, és bőven elég volt, és szerintem a legjobb link a deckben, 3 darab Raging Phoenix, a 2 úgy éreztem, hogy nem elég, mivel sokszor csinálod azt, hogy egy a grave-be van, egy a fielden fog maradni kövi körödre, és relinkelni akarod a round 3-ba, turn 3-ba, utána bármit bekeressél, hogy leotékázz az enemidet. Ezek voltak a linkek, és játszottam, ugye kötelezően egy darab Mirage Stalliot az Exist, és neki nagyjából valami hasonló kis testvérét, egy Horse Prince-et, aki nagyjából ugyanannyit tud, ő egy level 3-asat idéz ki a deckből, és nem egyszer csináltam a mai nap folyamán azt, hogy egy Ash Blossomot idézett ki a Branded ellen, hogy én utána visszavegyem kézbe. Nagyon jól jött ez a lap, én nagyon szerettem. Aztán pedig a side-om, hú de rossz volt a side-om. Szeretném is felsorolni. Harpy's Feather Duster, dogshit, nem csinált semmit. 2 Trust, dogshit, egyszer se húztam be, nem csinált semmit. 3 Cosmic, egyszer se szállítottam be, dogshit. 2 darab Nibiru, beszállítottam mindig, nem csinált semmit, dogshit. 2 Droll, nem csinált semmit, dogshit. 2 Bell, nem csinált semmit, dogshit. Játszottam egy Backload láfot, hát hogy majd kiszedtem Trust-tal, nem csinált semmit, dogshit. Játszottam egy darab No Tempest Terahertzet, hát játszottam tempája, nem játszottam tempája, szóval dogshit. Egyetlen jó lapom volt a side-omba, Salamangreat Rage. Én úgy érzem, hogy ezen kívül nem is kellett volna más side-olnom, mivel rólam híres az, hogy side-deck nélkül nyerek. Köszönöm szépen! Ez lett volna az én deck profil videóm, és kövessetek be, mivel Pintér Gábor velem fog megtanulni Salamangreatezni. Valami shoutout? Tényleg, shoutoutok! Shoutout az Oros Optikának, aki miatt nem tudtam olyan jól szerepelni, mivel a napszemüvegem, amiben egész nap volt az eventen, tőlük volt, nem sült ki a szemem, jól láttam minden lapot. Keresétek fel az Oros Optikának az oldalát, vagy shoutout Kuruc Milánnak, hogy általán megtanultam brandidezni, és el tudtam verni. Shoutout szintén Máténak, mert tőle is tanultam brandidezni, hogy könnyebb legyen. Shoutout Bernie Bencének, amiért ránk szakadt a streamen a kamera, és nagyon jót játszottunk, és nagyon sokat segített a Snake Eye matchupomba. És shoutout Péter Balázsnak, Senyor Miguel Angelo Himeznek,
nagyon jó barátainak, valamint Rácskei Andrásnak, aki szintén velünk volt, valamint a többieknek, akik a szálláson voltak. Nem akarok mindenkit felsorolni, mert holnap után is itt ülnék. És magamnak, hogy annyi órát belöltem abba a deckbe, hogy el tudtam élni azt, hogy 4. helyzet lett a nemzetén. Köszönöm szépen, hogy megnéztetek a videót, sziasztok!